Na, szevasztok gyerekek, csausztok, jó reggelt, jó napot, már akinek hogy esik a 10 óra. Ma folytassuk egy kicsit a Harry Potter, vagyis hát a Panda Potter sorozatot. Nekiugrunk és tovább megyünk. És kivételes módon premierbe lesz, mert a héten egy kicsit többet, na, túlzott. Oké, szóval bocsánat, hogy elmentem el. Szóval ez egy premierbe fogjuk nyomni, mert a héten egy kicsit több a dolog, mint hogy kellene. Na, szóval, hol is tartottunk? Igen. Itt megtanulhatjuk a fagyást, amihez léggömböket kell kipukkasztani. Na, azt megcsináljuk. Azon nem újjék a dolog, viszont ahhoz ki kell menni ugye a... minden a suliból. Igen, itt van valami, ahova ide tudnánk portálni esetleg. Ide nem, viszont ide tudunk. Oké. Akkor oda megyünk, és innen repülünk. És akkor egyben már pukkasztunk is. Jobban nyugodjál meg. Nem kell izgulni. Hát menjünk oda akkor először. Ha azt utas, hogy ez van közelebb, akkor menjünk oda. Igazából nem tudom, melyik óta volna közelebb, mert... Na mindegy. Marad ez, aztán kész. Szóval akkor 5 léggömböt kell itt is, meg a másikon is kipukkasztanunk. És hol van itt a léggömb? Azokat kell kipukkasztani? Aha. Oké, egy megvan, ott van még egy. Jó. Meg még egy. Oké, és még egy kell. Hol van még egy? Egy eltűnt. Vagy most én nem akarom látni. Hol van itt légballon? Haló? Valaki lát itt légbalmot? Még egy kell nekünk. Szóval aki dugdossa, szóljon. Ott van, megvan. Oda eldugták úgy. Oké. Akkor mehetünk tovább a másikhoz. Egy megvan. Hát igazából majdnem felesen voltam úgy a dolog. Mehetünk a Quidditch pályához. De szépen néz ki a suli még így is amúgy. Az esti időkben. Na, ott van 1, 2, 3. Hát itt talán könnyebb lesz megtalálni. 4. Oké, 1. 2. Ott volt, láttam. 3. 4.
És akkor kell egy 5. Ott az 5. megvan. Oké, akkor mehetünk vissza, és akkor megtanulhatjuk elvileg azt a lefagyasztó bűbájt. How did you get on with those tasks? Madam Kagawa, I completed the list of tasks you assigned. Wonderful. I trust you became more familiar with your broom through the process? Persze. Yes, Professor. That's good to hear. Keep it up, and perhaps one day you'll have a spot on the... Hát igyekszünk, csak hát egyelőre még Quidditch nincsen, szóval... Well, with those tasks out of the way, let us get started. Glacius. Pay attention to your wand work. Na hát akkor go. Oké. Well done. I'd recommend that you practice your new spell. Ezt na megtanultunk egy új varázslatot. Yes. Ide tesszük. There you go. Getting them quickly. Összeszedünk dolgokat. Itt is van megint egy fekete professzor. Szerintem jelentősen megjósul, vízi professzor ragaszkodik ahhoz, hogy az igazgatónak kell engedelmeskednünk. Igen. Többen gyakorolni. Hát persze, nyilván. Hát minden a gyakorlaton múlik amúgy. Mi volt? A skin chillinggel. Csodálatos ír, hogy ön csatlakozik a Roxford tantestületéhez, mint az új repülés oktató. Oké. Jó, hát akkor innen ki. Viszont itt van valahol egy csingelő. Ha. Tehát az hol? Ha itt már nem. Na mindegy, akkor azt megtanultuk, ezzel legalább le van a gond. Nézzük tovább akkor a küldiket. Wingardium Leviosa. Mérges csápos csápot, a mandragora megszerzés használta egyszer több ellenségen. Aha. Láthatatlan a tévő bűbáj. Deskendo. Aha. Ezt csináljuk már meg, mert ez tepúzott egy lebegő emberre kell használni. Ha? Jó. Akkor keressünk valami ellenséget. Akit lebegtetünk, azt utána meg szépen elküldjük a rossz sebbe egy depúzóval. És akkor megtanulhatjuk az új varázslatot. Mert minél több varázslatot tudunk, annál könnyebb az életünk, szóval... Most a kérdés az, hogy hol van itt ellenség. Aha, na itt már vannak. Levioso. Depulso. Yes. Protego. Levioso. Accio. Depulso.
Jó, hogy tárgyat kell lőni. Aha. Oké. Cursed fiends. Jóslást arra kéne mennünk? Tehát nehogy már. Most muszáj oda a jóslástanra menni? Na mindegy, akkor ezt a izét már megcsináljuk. Rálökünk valakire egy ilyen cuclit. Jó, akkor részt veszünk a jóslástanon, bocsánat. Reportálni így nem tudunk véletlenül. Mondjuk ide. Akkor elmegyünk jóslástanra. Jó van. Akkor ide úgy látszik, hogy kötelező menni. Aha. Revelio. Ott a csingi. Mindegy, fölmegyünk, lehet, hogy ott csing. Nem itt lent. Ironically, I didn't see ahead of time how bored I'd be in divination class. Hát most akartam pont megnyomni. Jöhet a tanulás, gyerekek. Ez a harmadik részben volt ugye ez a jóslástan. Akkor jött a, hogy is hívták, Zorgó, vagy mi volt a neve neki? Revelio. Ott volt. Tenyérjóslás. Jó, itt más nincs. What do we have here? Fekete professzor utasít, még megint itt a fekete professzor. Igen. Így jó. Akkor ez egy ilyen levélke, hogy várják a professzorasszonyt. I've completed all of my tasks, Professor Onai. Very well done. Although I must admit, I did have something of a premonition that you would follow through. Now, as you have no doubt sharpened your perception by completing my assignment, I am curious. Oké, mire van kíváncsi? There will be hardship, I'm sure of it. But I see triumph in the end. A measured perception. Very wise. Nothing worthwhile is ever easy, and that is why such futures are worth striving for. But this talk of tomorrow should not divert us from your present success. I shall inform our good deputy headmistress of your exemplary performance. And if that performance is any omen of what your future may hold, then I, for one, see great things. Hát így van, mindig a jelen a lényeg. Ott is van a deszkendó. Ezt is kitanultuk. Azt akkor meg ide tesszük, mert... Aha. Jó van. Akkor ez egy ilyen dolog lesz, oké. Jó, akkor legalább ezt is megtanultuk.
a deszkendót. És akkor mi van még? Arresto momentum. Azt megcsináljuk, az is egy ilyen repkedős feladat lesz. Hol van a térkép? Hogy? Ja, az is ki kell mennünk. Ide elrepülünk, aztán meglássuk, hogy innen merre. Itt is megint 5 gömböt kell kilukasztani. Not sure how I'd fare in a little place like this. Gyakorolunk mi mindent, tehát olyanok leszünk, mint a, nem is tudom mik. Hogy itt már van gyorsító is. There we go. Na jó, akkor ez itt megvan. Itt mennyi ellenség van amúgy? És akkor még itt kell majd 5 lufit kinyomnunk. Vagy 5 ballon, kinek mi jobban hangzik. Ott van egy, azt meg ki is nyomjuk akkor. Ott van 2. Hoppá, azt egy kicsit elrontottam. Oké. Na hát akkor ezzel meg is vagyunk. Ezzel a feladattal is. Ott tanulhatunk egy új varázslatot. Oda, várjatok, oda viszont akkor gyorsabban bespónolunk, mert úgyis vissza kell menni. Ide. Akkor ide. Berepülünk, és akkor nem kell azt az 1600-ot megtennünk. Szépen berepülünk, aztán csókolom. Jó, ma itt a főjáró. Itt. Jó napot, tanárnéni. Reporting back, Professor. Assignment's all finished. Well done. Shows good discipline. Wisdom is a golden snitch, as they say, and you're proving a skilled seeker in that regard. Let us Oké, na. Akkor gyakoroljunk. deliberate movements. Assetto momentum. Júj! Júj! Majdnem megvolt. Aha, és akkor az ő lesz. Hogyha véletlen... That's it. Keep it up. Aha. Véletlen, hogyha valami gurulna ránk, akkor ugye azt így meg tudjuk állítani majd.
Na, szóval akkor, ha ez ugye megvan, akkor mi a következő, amit meg kéne csinálni? Söpörjük el a versenyt. Vásárolj seprűfejlesztést, aha. Shell professzor, az a Diffindo, az a bűbájvásárlás. Aha. Vagy ez, vagy az. Majd meg kéne csinálni, vagy rámegyünk erre. Menjünk rá fölre, aztán majd a melléket megcsináljuk. Két térkép. Térkép, világtérkép. Azaz. Ide jövünk, de mivel hát, konkrétan itt még nincsen semmi olyanunk. Meg itt se, meg ott se. Hát jó sok mindent nem fedeztünk föl azért még. Szóval lesz mit még azért így fölfedeznünk a dolgokon, főleg az ilyen jelölő cuccokat. Seems a pleasant enough little place. Mindegy, ha lesz a jelölő, akkor azt azért bejelöljük. Na de szerencsére azért hamar oda lehet érni, szóval nincs ezzel probléma. Főleg így repülve. Pedig legalább elnéződünk egyet a tájon, hogy milyen. Itt is vannak légbalmok, ezeket majd nem tudom, hogy majd később ki lehet lyukasztani. Na ezt viszont bejelöljük itt. Ha már itt vagyunk. Hát akkor már legyen meg. Itt a pálya széle már. Most gondolom, az ilyen állati mancsok vannak, ott lehet majd állatokat befogni majd, ugye a későbbiekben. Gyere te, Sebastian! Itt is van Sebastian, jó reggelt! Enjoying the view. Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there. Rookwood Castle. My uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them. Aha, szóval akkor most kutakodunk egyet. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us. Which is saying something, knowing me and ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on, I'll take you to my uncle's. Oké, mehetünk, Sebastian. Oké, kövess Sebastian, na akkor gyere. Itt azért így be kéne nyomni. Feldcroft used to be a lot livelier. With Ranrock's lot wandering about all the time, everyone stays out of sight. Here we are. My sister should be just inside.
Aha, elvileg bent kell lennie, igaz? Elvileg, gyakorlatilag meg hát ki tudja. És itt van. Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Shrivelfigs cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. Na, az egy hamar egy ilyen véget rétjövő. No cure. When will you accept that? Never! I can never accept it. Now look what you've done. I'm sorry. Leave. I'm sorry you had to see that. If you Hát don't akkor mind, menjünk be beszélgetni egyet. Revelio. Poor Sebastian. Oh, itt van papír. Hopeful. I'm sorry about earlier. Those bouts of pain are difficult to bear. Igen, ez a csajnak szól. Itt is van még egy papír. Oké, ez Sebastiannak a cucca. Are you all right, Anne? I didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new 5th year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met during a rather lively duel in defense against the dark arts. Oh, dear Professor Hecat. She's a powerful witch. And she knows how to keep students like my brother and me in line. I do miss Hogwarts, but I wouldn't mind being in Feldcroft really if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home, it's not the cozy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Aura, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me, and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is Hát right. igen, ez már csak itt This szokott curse lenni. cannot be undone. I can feel it. Sebastian cannot take away my pain. Perhaps you can help him to understand that. Sebastian nem tudja elvenni a felnőttet segítetni. Aha, szóval Sebastiannek kéne megértetni a I'll do my dolgokat. best. I can promise to speak with him about it. Thank you. His search for a cure is Kösz, hogy a futile, közben a I'm afraid. nagybátyával eszik I'm getting egymást, de... tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. I wish you well. Oké. Jó, hát ez most akkor ez egy ilyen megértetési szolgáltatás amúgy. Excuse me, Mr. Sallow. Oh, yes, Sebastian's friend. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. I was about to check on Anne. Did I see you come from the house? How is she? She's all Elment egyet said she pihizni. was going to rest. Nothing can be done for her. Oké. I understand you've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's to no avail. We have. My nephew thinks he knows better than the healers. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single. Igen, hogy ez bánva, hogy azért csak van egy Q. If there is a cure, he will find it. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne, and the goblins aren't likely to explain themselves anytime soon. Giving her hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the loyalists' way. Hát persze, de közben lehet kutatni. Igen, azért a remény kell amúgy. Hope could keep Anne's spirits up. You may mean well, but I know what's best for Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children. Especially Sebastian. If you really want to be of help, you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do if he doesn't stop.
Aha, I hope you'll oké. remember what I've said. Good day. I ought to see how Sebastian's Jó, akkor most beszéltünk Sebastiannal. Why will he not listen to me? She's my sister. How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. Semmi gond. Próbál helyesen I know he's cselekedni, angry, így he's van. only trying to do what he thinks is best for Anne. He's always angry. He's been angry since my parents died. After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my Hát sister, igen. and I'm going to get her back. Come with me. Ennek lehet, hogy más útja van, nem? Ranrock's loyalists are capable of No. so much more than people realize. They should not be underestimated. Oké, All akkor the debris go. you'll see is from whatever's going on at that abandoned estate. They've been digging for something. Kövessük Sebastiant. Up there, on that plateau, is where they cursed Anne. This way. Revelio. How much longer are we expected to dig through this rubble? Ranrock knows what he's doing. It's an honor to be a part of it. Glacius. Depulso. Confringo. Protego. Descendo. Aha. Levioso. Incendio. Incendio. Confringo. Depulso. Glacius. Protego. Depulso. Descendo. Arresto. Pass a spite. Protego. Arresto momentum. Depulso. That's embarrassing, isn't it? Confringo. Confringo. Incendio. Levioso. Accio. Depulso. Nesze neked, tetya! Confringo. Levioso. Accio. Incendio. Depulso. Ennyi. You've made your last mistake. Nyugodjál meg te is, mindjárt kapod a kövit. One less user to worry. I won't rest. Na. Confringo. Such arrogance. Au. Levioso. Accio. Incendio. I will make you Levioso. Accio. Confringo. Incendio. childish. Aha, az... Kapta. Levioso. Incendio. Confringo. Accio. Glacius. Átesett a izé. Aha, Levioso. Accio. Incendio. ott is van. I confess, that Revelio. bit's more than I bargained for. I tried to warn you. Ezt majdnem fagyos lettem, hogy a dolog. Those loyalists deserved what they got. Couldn't agree more.
This is where it happened. We smelled smoke in the middle of the night. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone had been hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. Így van. It seems an awfully violent response to a child. A próba mindig meg volt elrejteni valamit amúgy. My thoughts exactly. It may be grasping at Billywigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? Nézzünk körül, persze, They seem to have Sebastian. set up camp here for a specific reason. They have stations for everything. Whose home was this? Been abandoned long since I've lived here. Rumor was Hogwarts professor lived here once, centuries ago. I've heard that goblin dig sites. Aha, itt áskálódtak amúgy különben. It's a wonder the ministry isn't doing more. It might be worth taking a closer look at the house itself. Revelio. Aha, ott fönt még van valami. Ott egy kút. This well looks familiar. Sebastian, I've seen this before. This house, the well, the view. Azt akkor nekünk ismerős ez a hely. Give me a moment. I'll explain in a second. Itt nem lehet bemászni. Revelio. Valahogy be lehet menni fix. Vagy azt ott úgy... Ja, itt van, jó van. Sebastian, over here. Do you think that Ez ott this egy was damaged by fénykép, the vagy fire the night portré. Anne was cursed? Could be. But it looks to me as though this was intentional. Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor hundreds of years ago. Who? What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. The keeper Igen, showed amit me ugye other memories as láttunk. well. The girl became a Hogwarts professor. Her name was Isadora Morganach. She was one of the keepers. The keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library? I'm not following you. Hát, ezt hosszú lenne elmondani. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a portkey. And now you've Mondhatjuk got így is. memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. If I didn't know you, I'd think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Na hát így van. Look at this. Depulso! Someone piled this here for a reason. Is it blocking something? Only one way to find out. Revelio. Why bother Hopp, blocking itt us? le lehet menni. There might be something here worth a closer look. They've left all of this simply strewn about. Tells me they're after something bigger. Hoppá, te már itt is vagy. Na tessék. Minden újabb érkezne. Gyógyítunk mindent, meg is tesszük, amilyet csak tud. Igen. Túlélték a járványt, azok... Aha, akkor valamit kitörhetett. Aha.
Hát segítség elkezdeni, lelken nyom, tűnik, nem segíti rajtuk, mint amilyen a A journal entry of Franco. Isadora's. I should hold on to this. Hát igen, a legrosszabb, mikor az ember nem tud mit csinálni. Szóval akkor valami csak van. Journal entries are from Isadora's travels. Valami csak van amúgy. Confringo. Revelio. Hoppá. You're not going to believe this. I can see the Undercroft. What? A daydream? Akkor ez itt egy átjáró. That happens to me too. I know it sounds strange, but Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I have a rare ability to see whispers of ancient magic. I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that. I knew you were Hát telling me ez nagyon hosszú történet, ancient Sebastian. magic. Mindenről nem szabad tudni. I'm not entirely sure, but the keepers have said that it's a powerful magic that should only be wielded by a select few. And you can wield it. I don't know, but Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be flawed. We can. But perhaps best not to tell anyone else about this for now. Even Ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we go. Ennyi. Váltunk. I'm tempted to hold my breath. Go előre. Why would the door lead us here? Sebastian, look. Hoppá. Titkos fal. Az ott egy ilyen térképnek a darabja, nem? Why hide a triptych here? Seems as if something's missing. A note. Let's have a look. Anything helpful in the note? A rune symbol. I've seen similar symbols used by the keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around. Hát your akkor sister. biztos, hogy nem az lehet. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Perhaps this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. I Helyes. mentioned that Tartsd a szádat, Sebastian. Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. You did not. Sounds worth looking into. Any idea where in the castle? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I had no idea our visit to Sian would unfold into all of this. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. Hát pont Sebastiannal vagyunk a legjobbak, szóval az úgy izgalmas. Revelio. Jó. Jó, kifele, azt nézzük a következő feladaton. Na, megint itt jövünk ki, és akkor most belefutunk megint valakibe? Ruins of
De most meg tudjuk ezt csinálni, csillagászat óra. Elmehetünk végül is oda is. Azt pont nincs felfedezve mi. Hát mondjuk az eltöbben már itt szokott lenni. Szia Tica, most nem foglalkozunk veled, nem simogatunk meg. Ott valahol egy csing. Az akkor ott volt lent. Ja, mert ez a titkos hely. Aha. Oké. Jó, így legalább ez is megvan. Akkor menjünk csillagászati órára. Tanuljunk egy kis csillagászatot. Látjuk meg a kis medvét, meg a nagy medvét, meg minden. That's exciting, I suppose. Perhaps you're due for an adventure. Mindenki ott ilyen szép ruhában, mi meg itt ilyen különcködünk. Nem pasizni ám. Astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you were to devote yourselves, Hát nem tudom én mennyire vagyok csillagszemű. Meg juhásznak sem mondhatom magamat. with that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. Yeah. Sokaknak biztos ismerős ez a hely. A szából. You can't be the new student forever, you know. Az 6. részben volt a végén egy nagy jelenetnek a helyszíne. Ugye, ha jól tudom, ahol Dumbledore lezuppan. Na. Akkor nézzünk bele. Fókusz. Igen, ráfókuszáltunk, lássuk a csillagokat. Hát világos, csak hát sötét van. Look only to the astronomy tables they erected throughout the highlands from which they gazed millennia ago on the very self-same stars above us. Is that clear? Világos, persze, tanárnő. Dismissed. Hello. I don't believe we've met officially. I'm Amit. I'm something of an astronomy buff. Ennek örülünk. It's nice to meet you. Did I hear Professor Shaw say that you don't have your own telescope? I have a spare one you could borrow for the rest of term. That's very kind of you, Amit. Are you sure you are? Kapunk egy teleszkópos teleszkópot. Miért a kömet? Finally got my hands on the new Celestia Contemplor. Távcsöve. You've heard of it, I assume? I mean, of course you have. It's only the pinnacle of all personal stargazing implements. But my old model's not too shabby either. Bőven jó lesz az nekünk. Optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting dust. Well, thank you, Amit. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. You can't miss it. I have some, reading to finish on the lower deck. Come find me there afterwards and bring the telescope. There's something I want to talk to you about. Oké. Na, hát akkor keressük meg a távcsövet. Revelio. Confringo. Revelio.
This was his old telescope. Oké. Practically brand new. Megvan a teleszkóp. A pristine night for stargazing. Ah, ott. Jó. Most jöhetünk ide. The perfect night for... Revelio. Oh, hello again. Na, így van, The meló. telescope. It's nicer than I'd expected. I would not offer a prospective stargazer a third-rate lunoscope. But there is, something else. Hát hol a leendő csillagászok? Hát most csak egyszer néztünk a távcsőbe. It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations. Na, használjuk, menjünk. You need someone to help find it. I do. Are you in? No one from the Gobstones Club will go with me. Said they'd rather get spit at by a stone than... Well, they are cowards. Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use that telescope once we get there. Oké. I promise. Akkor tanuljunk használni egy No kis need to convince távcsövet. me. Let's get going. Brilliant. You won't regret it. Shall we? Igen. Na, mehetünk. Look for a stone platform, something that doesn't quite belong. Hogy We'll te... know it when we see it. Onwards we go. Some say the locations of the tables were originally marked by centaurs for ritual stargazing. Hogy te nem vagy az a nagy futóbajnok, mi? It is nice having a fellow stargazer to explore with. Hát de mennyi Happy to akkor? be here. It is good to leave the classroom now and then. It's not that creepy out here at night, is it? The Gobstones Club are cowards. Here I am, charging ahead. Why don't you lead the way? If you're sure. Revelio. Én mutassam az utat? Hát halló? Hát... Ó, van egész ideig arról volt szó, hogy ő mutassa. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. Oh, of course. It's just not as tidy. Most ezt a gáddal le van blokkolva. Revelio. More cobwebs. Incendio. You don't think any spiders might be lurking about? Oh Ó, van, nyugodjál meg. School, amit. Nem kell betolni. Look, Revelio. you should do the honors. Go on, try it out. Na hát itt vagyunk. Főnök, hát már csak rajtad múlik. Ja, itt van, aha. The constellation should appear near the center of your view. Ha. És akkor ezt így kéne valahogy. As soon as you've lined up the telescope, we will be able to fill out our star chart. Hát várj, ez nem jó. Nagyobbítani kell. Megvan. Kész. Oké. Líra. I was right about the tables. They really are gateways to the far stars, just as the book said. And your contribution was invaluable. Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day. Egy jóban azért, az még odébb van. I look forward to Nem reading. akarunk még egy koporsóra felkerülni. This is only the beginning. You will find more tables like this one throughout the grounds and forest, all beckoning to be discovered by a worthy astronomer. And if I have ever seen one, it's you. Oh, and about my old telescope, don't bother returning it. You should keep it. That's quite Oké, generous. köszönjük. Thank you. You are welcome. It has goblin-cut glass and a gobbledygook inscription. I'm practically fluent in gobbledygook, you know. It's all in the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's.
Anyway, glad our adventure was a success. I will see you soon. Oké. Na. Jó, hát akkor ez is megvan. A csillagászat. Ide mit kell tanulnunk? Szint 17, oké, az megvan, meg kell tanulni Wingardium Leviosa. Nem az ószát, hanem az ószát. Vérvonal árnyékába. Aha, akkor menjünk beszélgetni Sebastiannal egyet. Aha, oda be tudunk portálni, jó van. Tökéletes. Nagyon rég beszélgettünk ma úgyis Sebastiannal, szóval. Hát itt összeszedtünk minden. Hogy Sebastian itt van? Anything to do with Salazar Slytherin is worth the risk. I can't agree. And I'll not say a word more. I'm sorry. Oké, nem is kell. Won't give up. What were you and Ominous speaking about? He's being ridiculous. Apparently Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. Ominous swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. Igen. Jobb, ezek veszélyesek azért. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this better than most. Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him. Aha. Azt nem kell mondani, szeretnék többet tudni róla, ha nem bánja. Hogy elmondja, nem fogom megismételni, nem kell mondani, megértem. I'd like to know more about it if you wouldn't mind telling me. I won't repeat it. Very well. But do keep this between us. Hát maradjon köztünk, Ominous persze. learned dark magic from his parents. Are you familiar with the Cruciatus curse? Cruciatus. Persze, tudjuk mi az. The Cruciatus curse, also known as the torture curse, inflicts excruciating pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Ominous described the sound of the victim's cries as horrific, so the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Ominous that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself. Hát igen, azt csak akkor szokták használni, ugye ezt, mikor valakit be akarnak törni, vagy fenyíteni, ugye. How horrible. Poor Ominous. He was only a child. He shouldn't blame himself. After that incident, the rift between Ominous and his family only grew. That is until I came along. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me. And more often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Watch for my owl. I'll have news soon enough. Oké, Sebastian. He'll change his mind. Jó. Ennyi? Ennyit akart beszélni velünk, Sebastian? Azt hittem, hogy valami értelme is lesz, de akkor nem. Akkor tanuljuk meg a Diffindót. Ahhoz viszont el kell menni majd a városba vissza. Igen. Jó van, akkor mivel beestünk egy kicsit az iskola alá, ugye ez így egy kicsit problémás a dolog. Mi a fene haló? Jó van. Oké, na szóval akkor menjünk vissza a felszínre. Nem tudom, hogy mi történt, de jó.
kicsit megnézhetjük alulról akkor az iskolát, szóval így néz ki, gyerekek. Így, ha valaki ezt nem látta még, akkor most ezt megteheti. Hát remélem, azért föl tudunk menni. Jó, hát nem, itt, jó, ha. Azaz. Jó van, visszatértünk, oké. Na, szóval akkor mehetünk a városba be. Nem tudom mi volt, de oké. Na, akkor be a kis faluba. Reméljük most nem esünk alá a térképnek. Elég furcsa dolgok történnek itt néha. Én megértem a varázslatot, de azért ez túlzás dolog. Viszont akkor most van az, hogy... Welcome back. I've arranged a special price on the broom upgrade for you. I truly appreciate all of Hülye your... zerbe kerül az a izé, hogy te jó Isten. Na jó van, na. Adjuk el legalább a cuccot, ami nem kell, mert... Ezt eladjuk, ezt is eladjuk, mert ugye gyengébb, meg ezt is. Ezt is. Ezt is eladjuk. Ezt is eladjuk. Ezt is. Oké, na és akkor most megnézzük, hogy mi van nálunk, és akkor azt is eldobjuk a dolgokat. Na szóval kesztyű, ugye az jöhet az erősebb. Nézzük meg ezt a szemcsit, amit kaptunk. Gyönyörűen néz ki. Itt nem mondjak. Sál. Köpeny. Aha. Bordóba leszünk. Jó. Na, oké. És akkor most jöhet a többinek az eladása. Oké. Na, akkor menjünk oda a bájitaloshoz. Hol a bájitalos? Úgy, oda. Jó napot kívánok! Láthatatlan a tévő műszerünk nincs, igaz? Nincs. Tundebrös bájital. Ha, oké. Na, szóval akkor jöhet egy... Egy micsoda jöhet? Igen, egy ilyen kell. És egy, mi kell még nekünk? Láthatatlanná tévő ital kell nekünk. Hát ezeket ugye majd ki tudjuk mi is majd elvileg gyártani. Oké. Jó, na akkor a láthatatlanná tévő bájital. Wow. Aha, jó, itt nem lehet repülni, bocsánat. Menjünk ki innen. És akkor használjunk egyet az ellenség ellen. Egy ilyen tunder cuccot, villámcsapásos dolgot. Lemond azt, hogy be... Na, találjunk a ellenséget. Ott is van, tessék, hát több nem is kell messzebbre menni. Ez jós volt. Aha, hát ez így korrekt dolog amúgy. Jöhet akkor vissza Sár professzorhoz.
Mindig működik? Aha. Mindig. Jó, most már nem. Jó van. Ez így korrekt volt amúgy a dolog. Azt mondja, hogy a hídra nem tudunk leszállni mi. De, jó van. Le tudunk ide szállni. Viszont akkor Sharp professzor, ugye az lejjebb van. Nem, inkább befejezzük a kalandot. Have you finished your assignments? Befejeztem persze. Well. I trust you are meticulous in your efforts. After all, shortcuts only ever lead to shortcomings. Nem is voltunk kiték amúgy. Yes, sir, of course. Good. Ordinarily, I'd say it's not my concern either way, but you... I want to make sure you're well prepared. Talent and resolve are a potent combination. It would be a shame to let that go to waste. Thank you, Professor. Don't let it go to your head. Nem fog a fejünkbe szállni, nyugalom. De találjuk meg a Diffindót. Focus. Diffindo can be dangerous if you're not paying attention. Diffindo. Ez volt amúgy körülbelül a... Melyik részben is? Az egybe volt a megőrítő szlogen? Aha. Bam. Jó. Oké, ez is megvan. Akkor még mi kell nekünk? Ez a Wingardium Leviosa-t kell megtanulni, amihez kell ugye... Ez... Ahogy a gyógynövényeshez kell elmenni. Nem. Rossz. Oda. Oda megyünk. És akkor még a gyógynövényes cumot megcsináljuk. Megtanuljuk a Wingardium Leviosa-n. Mérges csápos csápot? Na várjon, nekünk nincs, igaz? Se mandragóránk sincs. Hát jó van. Hol van a növényes ez, igaz? Ha, ide kell jönnünk. Revelio. I'm told that Oh, it's you! What a pleasant surprise. Mi kell nekünk? Májva cukor. Aha, persze. Ez műtrágya, nem műtrágya kell nekünk, de... Mérges csápos csápot, mandragóra megszerzése, de akkor ez nem ide kell. Nem ide kell jönnünk. Vagy igen? Könyvek és tekercsek, ez a Quidditch bolt. De akkor itt van. Let me guess. You're after something fresh. Fluxfetszer, itt igen, műtrágya. Májva cukor. Igen. Nem ezek kellenek nekünk, nem? Nem ez kell nekünk. Állati melléktermék.
Tyú, hol is volt a izék? Itt ugye a bájital van. De ugye mandragóra kell, az vissza kéne menni a... Azt szeretnél teszteni, igen. Akkor az vissza kell menni oda a növényes. Növényesre tanultunk. Lehet akkor ide. Igen. És az hol is volt? Na várjatok. Csillagászati szárny. Bűbájtan. Nem bűbájtanra akartam menni te. Hanem a növénytant akartam megnézni. Ugye oda kell mennünk. Nagyon szép volt. Ez tökéletes volt. Sötét művész, igen. Füge professzor. Ezek nem. Szörnyetegek tanterme. Trófeaszoba. Tudom, igen. Üvegházak. Oda kell mennünk az üvegházakhoz. How nice to see you, my young friend. És akkor itt kéne mandragórát szervíroznunk elvileg? Ott nem tudunk bemenni. És is egy zárót részle. De várjátok is, mi van, hogyha nappal lenne? Ugye, mert akkor visszajön a tanár, meg minden egyéb dolgok. Az attól még ugyanúgy zárót maradt. Itt lehet lemenni. Ugye nekünk van egy növényünk. Jó, akkor ez itt nőhet újra. Mérges csápot, de... Ezt hol lehet szerezni? Venomous tentacle magok megszerzése. Akkor mégiscsak jó helyen jártunk, csak ezt nem néztem meg. Akkor vissza ide. És kelljünk a növényeshez. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Jaj, már drága kekszette. Hello, be with you in a bit. Let me guess. You're after something fresh. A Fluxwood mag volt. No one can say I don't keep a stacked shelf. Azt mondja, Venomous.
Let me guess. You're after something fresh. Now, you let me know if there's anything else I can help you with. De nekünk nem ezek kellene. Gaz. Nem, nekünk nem ez kell. No one can say I don't keep a stacked shelf. Nekünk nem ez kell. Now, where was I? Right. Oh, yes. Van azért, ahova nem lehet fölmenni. Akkor ez nem ez kell. Akkor hol szerzek magot? Minden jelet látok, de olyat nem, amit épp keresek. Az valóbb itt. Ide kell jönni. Aha, megvan. Yes, hát mondom, szerintem rossz helyen jártunk. Itt nem lehet repülni. Jövök, tanárnő, vagy mi az eladó néni? Jöttél, vagy ez az orosz? Mandragóra ma. Aha. Oké. Aha. Na és akkor most van az, hogy lóvét kéne megint termesztenünk. Jó, hát találtuk 2 aranyat, na jó van, egy kis gyors lóvétermesztés. Azt meg szerintem tudom, hogy hol fogunk. Bemegyünk az erdőbe. De nem ásszál fölfele, jó? Ezt mindenképp begyűjtsük, mert kell. Általában izéknél szokott lenni ugye ilyen nagyobb helyeken. Ott van is egy láda, meg egy pénzgyűjtő. Kaptunk ruhát is, nagyon jó, azt eladjuk. Ott ez a tojás, amiről volt szó amúgy. Kapta pici kutya. Majd viszont vannak varázslók.
Nyomd meg. You haven't got a prayer. Amateur. Nothing more than luck. Confringo. Pathetic. I'm embarrassed for you. Accio. Incendio. Protego. So close. Accio. Incendio. Levioso. Confringo. Accio. Incendio. Repulso. Nice try. Accio. Levioso. Incendio. Revelio. Jó, hát azt kapta. Jó. Na, viszont az már ott fönt van. I dream of making a better world for me. Levioso. Incendio. Accio. Confringo. Protego. Nothing more than luck. Arresto momentum. Avoiding our problems. Defendo. Glacius. Descendo. Capulso. Confringo. I shall get that. Your poaching days are over. Oké, akkor ez is megvan. Itt még lehetnek pókok, nem? Ugyanúgy emberek. When the clouds are Levioso. Accio. Incendio. Confringo. careful now. Capulso. Glacius. Descendo. Defendo. Confringo. Aha, hát... Jó, az akkor a baj még nem. Levioso. Incendio. Confringo. Accio. Defendo. De így nézzünk körbe, hát ha még itt van valami. Ha ott vannak páran. Levioso. Accio. Incendio. Confringo. Descendo. Defendo. Depulso. Levioso. Accio. Incendio. One of my own. Thought we'd forget about that goblin helm you nicked. Levioso. Accio. Incendio. Confringo. Aloha Mora. Ők az, akik fogdossák amúgy az állatokat. Nem tudom kiszedni. Most már igen. Hogy gyere. Elviszünk haza. Everything's all right now.
strike. Accio. Incendio. Confringo. Repulso. The beasts are safer now. Ha hallottam volna itt meg valami. Levioso. Accio. Incendio. Confringo. Repulso. Levioso. Accio. Incendio. Confringo. Defendo. Confringo. Reducto. Protego. How does that feel? Head in the clouds, this one. Confringo. Levioso. Accio. Incendio. Depulso. Descendo. Defendo. Oké, kapta. Revelio. Levioso. Accio. Confringo. Incendio. Protego. Depulso. Defendo. Descendo. Hogy ez itt ilyen direkt ilyen kis csapda volt, mi? Kis mocsok. Revelio. Protego. Incendio. Confringo. Potato. Incendio. Levioso. Accio. Incendio. Confringo. Depulso. Defendo. Na gyerekek, ezeket itt még kicsináljuk. Levioso. Accio. Incendio. Confringo. Arresto. Protego. Depulso. Defendo. Descendo. Let's play predator and prey, shall we? Confringo. Incendio. Incendio. Confringo. Protego. Steve could deal a bigger blow. Levioso. Accio. Incendio. Depulso. Defendo. What have you done? Confringo. You don't want to try that again. Levioso. Incendio. Predictable. My Accio. is bark. Levioso. Accio. Incendio. Confringo. Depulso. Descendo. Defendo. Levioso. Accio. Incendio. Confringo. Glacius. Depulso. Confringo. Accio. Incendio. Confringo. Arresto momentum. Depulso. Ennyi. Revelio. Ott mennyi pók van, várjatok. Alohomora. Azért azokat nem hagyjuk ott. Azokat még legyőzzük.
Azt itt közel engem gyilkolnak le. Júj, de kis cuki vagy. Várjuk, most ott vannak bent. Hát kiszabadítsuk őket. Azért nem hagyjuk őket benn. Gyere te is kifele. És hozzájuk hogy tudunk bejutni amúgy? Incendio. Huhu, kapta. Incendio. Confringo. Protego. Levioso. Accio. Levioso. Accio. Incendio. Confringo. Ugh. Shame you're so foul. Hát ez úgy megérte bejönni ide, ez ugye már más kérdés, de hát nyilván nem fogjuk ott hagyni. Oké, akkor ezeket meg sajnos nem tudom elvinni így. Nem lehet őket így kihúzni? Hát nem lehet. Na mindegy. Hát gyerekek, akkor visszaugrunk ide a kis faluba. Ide. És akkor innen fogjuk folytatni majd. Hát remélem tetszeni fog a videó. Ha igen, akkor tudjátok a feladatot. Ha lehetek jók, és szobatisztál. Ciao, ciao.